Enemy has acquired the target. Stop them at all Ezt én is costs. felveszem. Ha lehozom, kérek egy túróról, elkülditek. Postán. Úgyis jó. Pánom, én mivel neked egy túróról. Nem már, ezt nem bírom ezt a nyomásba, azt nem fogom baszni. Kikaptunk. Hol? Ne, akkor ne szórakozz már. Ott is szarok. Akkor nem látom. De így is lesz. Mission successful. All